Sokan nem tudnak erőt venni magukon, és változni, változtatni, inkább várnak a csodára. Miért van ez így? Mert mi emberek egy nagyon szoros, zárt komfortzónában élünk. A komfortzóna nem más, mint a saját kényelmi zónánk. A saját életünket, ha megfigyeljük, láthatjuk, mik tartoznak bele, és hogy hol van a határa. A kényelmi zónánkba a megszokott dolgaink tartoznak. Például a ház, amiben élünk, a barátaink, az, hogy milyen étteremben járunk, munkahelyünk, az útvonal, ahol közlekedünk, a kapcsolataink, szokásaink, viselkedésünk, a reakcióink, a megszokott gondolataink, és sorolhatnám. Egyszerűen azok a dolgok, amik rutinszerűek az életünkben. Nem okoz különösebb feszültséget számunkra, mert már ismerjük. Kényelmesen érezzük magunkat, ha ugyanabban a helyzetben vagyunk, ugyanazt csináljuk. Ebben az a csapda, hogy amennyire megkönnyíti a komfortzóna az életünket azzal, hogy nem kell gondolkodnunk egy csomó rutin feladaton, annyira bele is betonoz minket a szokásainkba. Ezért maradunk értéktelen és örömet alig-alig nyújtó emberi kapcsolatokban. Ezért gyötrödünk egy gyűlölt munkahelyen, és ezért nem indulunk el az álmaink felé. Hiszen mit szólna a férjem meg a gyerekek, ha mostantól reggelente nem sűrögnék, forognék mellettük, nem miattuk kelnék fél órával korábban, mint kell, hanem ezt az időt magamra szánnám. Futhatnék, hogy feszesebb popsim és jobb kondim legyen. Vagy tanulhatnék angol szavakat. Vagy gondosan elkészíthetném a frizurámat és a sminkemet. Vagy egyszerűen többet pihennék én is fél órával, és nem őket szolgálnám ki. Tudod, mi lenne? Felkavarná az egész család életét a változás, és mindenkinek új szokásokat kéne kialakítania. A gyerekek maguk is kiönthetik egy tálban műzlit, a férjed egyedül is talál egy inget a szekrényben, és 2-3 hét alatt a lázadásod semmivé foszlik. Egy új reggeli rend lesz nálatok. Most persze azt mondod, hogy igen, biztosan így lenne, de nálunk még kicsik a gyerekek, fel sem ébrednek egyedül. Az én férjem nagyon hülyén öltözik fel, ha nem segítek kiválasztani, mit viseljen. Még uzsonnát is csomagolni kell a gyerekeknek, és különben sem akarok sminkelni, angolul tanulni, pláne futni. Nem is azt akartam beléd beszélni, hogy mit csinálj reggelente, csak szeretném, ha tudnád, van választásod. A kifogásgyárat pedig most azonnal zárd el magadban, különben teljesen feleslegesen keresed bármi nemű változás lehetőségét az életedben. És ezt nagyon komolyan mondom. Ameddig mindenre az a válaszod, hogy jó, de addig rab vagy. A saját tudatlanságod, butaságod rabja. Senki nem azt mondja, hogy az ő példája pontosan beilleszthető a te életedbe. Viszont azért vagyunk gondolkodó emberek, hogy a példákat, amik működnek, le tudjuk fordítani, és alkalmazni tudjuk a saját életünkre. Elmesélek egy személyes történetet, ami fordulópont volt az életemben, mert ki kellett lépnem a komfortzónámból, adoptálni kellett egy rám cseppet sem illeszkedő példát, és mindez sikerült. Annyira jól, hogy azóta semmi gondot nem okoz, hogy a vágyaim megvalósításában másoktól elesett trükköket, ötleteket, módszereket illesztek be a saját életembe. A 90-es évek elején életbiztosítások értékesítésébe vágtam bele. Sosem voltam üzletkötő, semmiféle biztosítási ismerettel nem rendelkeztem, csak azt tudtam, hogy sokkal több pénzt kell keresnem az átlagosnál, mert különben lemaradok a vágyaim megélésében. A cég, ahol elhelyezkedtem, nagyon alapos képzést biztosított. Ám pár hónap munka után úgy éreztem, nem vagyok elég sikeres. Eljött a pillanat, amikor döntenem kellett, vagy feladom, vagy kimódolom, miként köthetnék több és jobb biztosítást. Aznap egy utcai könyvárusnál, minden véletlen, ugye? A szemem megakadt egy könyvön, Frank Bedger, az üzletkötés iskolája. A könyvismertetőből megtudtam, hogy Amerika egyik legsikeresebb üzletkötőjéről szól a könyv, aki pályája kezdetén egy teljes évig egyetlen biztosítást sem adott el. Ezután szemléletet váltott, és néhány év múlva bekerült azon kivételesen sikeres értékesítők körébe, akik munkájukkal évi $1 millió kerestek, és ezen a listán maradt 17 éven keresztül. Akkor abban a pillanatban, amikor az utcai árusnál elolvastam a könyvismertetőt, azt éreztem, hogy ez nekem is menni fog.
Na persze nem $1 millió akartam keresni, mert akkor még nagyon kisütű voltam, hanem kiszámoltam, hogy ha a havi átlagbér 16 000 forint nálunk akkoriban, akkor remek lenne 500 000 forintot keresni egy hónap alatt, hiszen ez amerikaira lefordítva majdnem akkora, mint Bedger teljesítménye. A könyvet még aznap éjjel kiolvastam, majd másnap még egyszer. Délután pedig felemeltem a telefont, és a tanult módszerrel időpontot egyeztettem egy olyan nagyon gazdag emberrel, akinél már sok biztosítási ügynök megfordult, de eladni aztán nem tudtak neki semmit. 2 hét múlva pedig ez az ember választott nálam, érted ugye, hogy nem eladtam neki, egy szuper jó kis biztosítást. Abban a hónapban a jutalékom a megkötött üzleteim után még csak 375 000 forint volt, azaz majdnem annyi, amennyit 2 ember 1 év alatt akkoriban Magyarországon megkeresett. Hogy féltem-e teljesen más stílusban telefonálni? Ne tudd meg, majd kiugrott a szívem a helyéről. Hogy féltem-e elszánt lenni, irányítani a tárgyalásokat, stb. Na, náhogy baromian féltem, csak nem érdekelt, mert akartam tudni, hogy nekem is sikerülhet-e, de ezt csak úgy tudtam meg, ha végigjátszom ezt a félelmetes játékot. Marian hasonlóan rendkívüli tettet vitt véghez, de ő a magánéletében. 3-10 év alatti kisfiával egyszerűen elhagyta a vadállat férjét, aki verte, terrorizálta, így téve pokolrá az életét. Ő az interneten talált történeteket, olyan nőkét, akik szintén megcsinálták, akik szintén kiléptek a pokolból. Zoltán 16 évig dolgozott úgy egy hivatalban, hogy utálta a munkáját. Szinte senkivel nem tudott egy értelmes szót sem váltani a munkahelyén, egy szürke, nyomasztó mókuskerékbe kényszerítette magát, és erre egyetlen érve volt, hogy viszonylag jól keresett, és a munkahelye biztosnak tűnt. Ám nem volt az. Az első körben rúgták ki a cégtől, amikor a leépítések beindultak. Ma Zoltán nagyon sikeres vállalkozó, készségfejlesztő fajátékokat tervez és gyárt, mert mindig is ez volt az álma. De 16 évig félt. Amikor betetőzött a félelem a ráköszöntő munkanélküliséggel, akkor rájött, hogy ennél rosszabb már nem lehet, tehát nyugodtan belevághat egy olyan munkába, ami öröm és szórakozás számára. Marian és Zoltán évekig féltek, nyomás alatt, de egyszer csak cselekedtek. Marian tudatosan, előre tervezve a szökését, Zoltán az állástalanság súlyától feszülve lépett ki a komfortzónájából. A történetekből is látszik, hogy a leggyakoribb visszatérő erő a félelem. Minden félelmetes, ami a komfortzónánkon kívül van. És minél rosszabb a világunk a komfortzónánkon belül, annál félelmetesebbnek gondolunk mindent, ami azon kívül van. Badalság lenne arra biztatnom téged, hogy ne félj, lépj bátran, mert akkor arra várnál, hogy a félelem elmúljon, és majd lépsz utána. Inkább azt mondom, félj, ahogy csak akarsz, ez nem számít. Vegyél egy nagy levegőt, és lépj ki a komfortzónádból, mert van élet azon kívül is.